ki az, aki nem járt általános iskolába? Szedje már fel a kezét. Mindenki járt. Jó. Ki az, aki nem, akinek nem volt fizika órája, azt tegye föl a kezét. Hát mindenkinek volt fizika órája. Akkor mindenki emlékszik arra a fizikában, hogy a levegőnél nehezebb gáz, a levegőnél nehezebb gáz a szénmonoxid, meg a széndioxid. Ezt is emlékszünk rá? Ha nem hiszed, nézz utána az interneten. Vagy vedd elő a fizika könyvedet. Tehát, ezt tanultuk. Akkor hogy lehet, ha nehezebb a levegőnél? Hogy lehet az üvegház hatást keltő gáz? Üvegház hatást az kelthet, ami a levegő fölé megy. Tehát, ami könnyebb a levegőnél. Egy levegőnél nehezebb gáz nem képezhet üvegházhatást. Tehát amikor azt mondják, hogy a széndioxid és a szénmonoxid miatt melegszik a bolygó, akkor ez a legnagyobb baromság, amiről beszélhetnek. Mert ha ez egy levegőnél könnyebb gáz lenne, akkor ez igaz lenne. De mivel a levegőnél nehezebb ez a gáz, ez egy nagy hazugság. És gondold végig, hogy át lehet verni az embereket. Mert gyakorlatilag ezt mindenki elhiszi, hogy üvegházhatást kelt a széndioxid. Ezért kényszerítik a lakosságot arra, hogy ne termeljen széndioxidot. Oké? Jó az, hogy nem termelünk szénmonoxidot, abban még benne vagyunk. De az, hogy ne termeljünk széndioxidot. Minden égés széndioxiddal jár. Akármilyen égést nézünk, ott széndioxid termelődik valamilyen mértékben. Na most akkor onnantól kezdve akkor ne égessünk semmit, nem? Magyarul, mit tudom én, a hideg helyeken fagyjanak meg. Nem? Na most nézzük tovább ezt a kérdést. Tehát elérik, hogy az emberek azt gondolják, hogy széndioxidmentesség, érted? Ezzel azt érik el, hogy a növények kipusztuljanak a bolygón. Ha a növények kipusztulnak a bolygón, akkor ez a bolygó felszín, ez életképtelenné válik az ember számára. Mert a növények termelik az oxigént a széndioxidból. Ami azt jelenti, hogy a széndioxidot szénné és oxigénné redukálják a növények. Oké? Tehát kibocsátják az oxigént, és a szenet megkötik. És ugye minden növényből szenesedés lesz, ha elégeted. Tehát minden növény szén alapú. Tehát gyakorlatilag azt érik el az üvegház hatású széndioxid, idézőjelben üvegház hatású széndioxid csökkentéssel, hogy a növények kipusztuljanak a Földön. Baromi jó, mi? Most kinek lehet az érdeke? Gondold végig. Miről beszéltem? Elbutulás. Szó szerinti elbutulás. Az emberek nem használják az agyukat, és szó szerint elbutulnak. Szó szerint elbutulnak. Itt a bizonyíték. Az emberek tömegei elhiszik, hogy a széndioxid az üvegházhatást keltő gáz. És én erről még nem is hallottam, hogy beszéltek volna erről, érted? Hogy ez mekkora hazugság. Hiszen nehezebb az a levegőnél. Tehát a belélegzett levegőnél nehezebb. Ha nem hiszed, hát nézz utána mindenütt. Hát mindenütt. Pincéből nem tud kijönni a széndioxid. Mert a pincének a kiárata fönt van, a széndioxid meg lent van. Nem tud kijönni, mikor mondjuk forr a bor.
illetve hát ugye a Murci. Nem tud kijönni. Hát úgy kell kiszellőztetni, kikergetni a széndioxidot a pincéből. Különben megfulladnak az emberek benne. Tehát most gondold végig, hogy mekkora elbutulás folyik, és annak milyen következménye lesz ezen a bolygón. Hát gondold végig, ha így haladunk, hogy széndioxid semlegesség, amit ugye most már szájra vettek az emberek, és ő azzal segíti a bolygó működését, túlélését, meg az emberiség túlélését, hogy széndioxid kibocsátás csökkent, vagy lenulláz, már olyan országok vannak, akik azt mondják, hogy mit tudom én, mikorra teljes széndioxid kibocsátás mentességet akarnak elérni az országban. Hát bebizonyított tény, hogy amikor a Földön megnövekedett a széndioxid, akkor a növények jobban nőttek. Ez bebizonyított tény. Tehát sok ez kísérletben is ki lehet próbálni, hogy széndioxid dús levegőjű környezetben a növények gyorsabban fejlődnek jóval. Tehát ugyanazon a táptalajon jóval gyorsabban fejlődnek, ez bebizonyított tény. Tehát mondom, azt gondold végig, hogy egy ilyen elbutulás véget. Hova jut ez a társadalom, amit úgy hívnak, hogy emberiség? Tehát most nem országokról beszélünk, hanem emberiség elhűítéséről. Hova jut? Nem kellene tenni valamit azért, hogy az emberek okosodjanak? Nem kellene tenni azért valamit, hogy az emberek elkezdjenek ismét gondolkodni? Képesek legyenek egyáltalán gondolkodni? Nem kellene tenni sokat azért, hogy az emberek ismét gondolkodjanak? Nem jó kihívás ez egy olyan embernek, aki szereti az embereket? Hogy segíteni, hogy gondolkodjanak, hogy okosodjanak, hogy ne a technikára bízzák magukat, hanem a technika helyett gondolkodjanak. Ez nem jó kihívás. Ez nem szép feladat. Akkor mi szép feladat, ha nem ez? Micsoda? Az emberek okosítása az nem elég szép feladat? Az emberek felvilágosítása, hogy okosabbak, értelmesebbek legyenek, módszerek átadása, az nem jó feladat? Hát mi a feladat, milyen feladat jó, ami ennél jobb? Jobbá tenni az emberiséget, az nem a legszebb feladat a világon? Jobbá tenni az embereket, az nem a legszebb feladat a világon? Gondold végig.